hogy a két gyors nagykör után egy lassú kiskör jön, speed controllal, tehát sebességkontrollal, tehát legyen sebesség különbség a két kör között. Oké? Eléri a középpontot, és megáll. Jó? Ez egy manőver volt. Tehát ez a kör, ez a három kör, ez egy manőver. Erre kap egy pontszámot. Ha hibázott, akkor mínuszt, felett, egyet vagy másfelet. Ha jól csinált, akkor plusz, felett, egyet vagy másfelet. Ha korrigált a lovat, akkor büntetőket. 4 spin következik, balkézre. Jó, és nagyon fontos, hogy pontosan ahol elkezdte, ott álljon meg vele. Ez szintén egy manőver volt az a 4 spin. A Dani felkészül a vártolgatásra, és beugratja jobb kézre, és jön a két gyors jobbkör. Nagyon fontos látnotok, hogy a ló nincsen száron tartva, jó? És mégis teljes sebességgel vagy nagy sebességgel vágtálik. Ezt nézik a bírók, mekkora kontrollod van a lovadon, anélkül, hogy cibálnának. Dani visszaült, enyhe korrekcióval a lovat visszaállított a kiskörre, ez is tökéletes, jó? Tehát nem húzza a szárat, majd megáll, megbotott egy picit, de anélkül, hogy cibálta volna, megáll. Jó? Ez a harmadik manőver, tehát ez a kör, ez meg egy manőver. Most következik a negyedik manőver ebből a pályából, 4 darab spin jobb kézre. Látszik a lovó, hogy elengedett, hogy ritmusosan spinál, és jó helyen állt meg. Jó, ez ott a negyedik. Jó, jön az ötödik manőver, ami egy 8-asnak a lovagása, amin belül bemutatja az ugrásváltásokat. Tehát bal kézzel kezdett el egy kör, és ha megnézitek, felkészíti a lovat, és a kör meccéspontján ugrást váltott jobb kézre, majd megint amikor eléri a meccéspontot, ugrást vált bal kézre. Oké? És most készül fel az első stopra, tehát belovagol a falhoz, felnéz, és ugye egy versenyen a faltól legalább 6 métert kell tartania, és egy csúszó megállás. Jó, a rélingben a közönség szurkolhat és elvált is, úgyhogy nyugodtan lehet neki csücsülni, mert mindenhol egy jó manővert csinál. Jó, ez volt a 6. manőver. A 7. szintén egy stop és egy rollback, felkészül a stopra, csúszik, majd egy rollback után vágtában folytatja a pályát. Most ugye van lehetősége korrigálni a lovat ezen a szakaszon, amíg újra az egyenesbe jön, és az utolsónál a stop után egy hátralépés lesz, ez a 8. manőver. És egy hátralépés, majd megáll, és demonstrálja, hogy befejezte a pályát, és hogy lova átengedő. És itt jön megint a földi munka, meg az egész tréning. Ha a lovat nem így áll utána, hanem rázza a fejét, meg topog, mehetsz zuhanyozni. Jó? Tehát nagyon fontos, hogy ezek a lovak azért teszik ezt meg, mert a tréningük miatt átengedők,